Köszöntelek benneteket szeretettel. Miért maradtak a zsidók 40 évig, a 11 napig járóföldet? És milyen jellemvonások tartották őket a pusztában? Első a rossz gondolataik. Az izraelitáknak negatív hozzáállásuk volt, a jövőjüket a múltba helyezték. Nem a hit szavaival és szemével nézték önmagukat és a körülményeiket. Nem volt látásuk, és nem volt felelősségtudatuk, ezért megpróbáltatásokon mentek keresztül, vagyis nem látták önmagukat győztesnek. A 21. században, itt a jelen körülményeinkben vajon mi a helyzet? Amíg az elődeink 40 évig jártak 11 napi járóföldet, mi mit teszünk? Lázadunk, negatív a hozzáállás, és úgy látjuk, hogy túl hosszú a várakozási idő. 5. Mózes könyve, 1. fejezet, 6. ige vers. Isten pedig azt mondja, elég sokáig laktatok a hegy mellett, vagyis ne csüggedjetek. Isten türelemmel van a mi irányunkban, az ember olyanná válik, amilyen az ő gondolkodás módja. Minden a gondolatainkból indul ki, és valójában olyanná válunk, ahogy gondolkodunk. Nekünk a helyes gondolatokat kell megtartani, arról gondolkodni, ami jó, ami kedves, ami igazságos, ami dicséretes. Filippi levél 4:8. Továbbá atyám fiai, amik csak igazak, amik csak tisztességesek, amik csak igazságosak, amik csak tiszták, amik csak kedvesek, amik csak jóhírűek, és ha van valami erény, és ha van valami dicséret, ezekről gondolkodjatok. Ahhoz, hogy jól gondolkodjunk, az elménket meg kell újítani Isten igéjével, és meg kell ismerni Isten tökéletes akaratát az életünkre vonatkozóan. Róma levél 12. fejezet 1-3. Kérlek azért titeket, atyám fiai, az Istennek irgalmasságára, hogy szánjátok oda a ti testeteket, élő, szent és Istennek kedves áldozatú, ez legyen a ti szellemi dicsőítésetek. És ne szabjátok magatokat e világhoz, hanem változzatok el a ti elmétek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, mi az Istennek jó, kedves és tökéletes akarata. Mert a nékem adott kegyelem által mondom mindenkinek, közöttetek, hogy feljebb ne bölcselkedjék, mint ahogy kell bölcselkedni, hanem józanon bölcselkedjetek, amint az Isten adta kinek-kinek a hit mértékét. Ha növekedni akarunk és változni, akkor le kell vetkőzni az óembert és a régi életmódunkat. Lehet, hogy jól éreztük abban magunkat, de Isten már többet vár el tőlünk. Efézusiakhoz írt levél 4. fejezet, 22-24. Hogy levetkezzétek a ma régi élet szerint való óembert, mely megvan romolva a család kívánságok miatt. Megújuljatok pedig a ti elméteknek szelleme szerint, s felöltözzétek amaz új embert, amely Isten szerint teremtetett igazságban és valóságos szentségben. A sátán hazudik, de egyet tudnod kell, hogy ő nem tud legyőzni téged és minket. Amikor mi Isten igével harcolunk ellene, minden lehetséges annak, aki hisz. És a kétélű éles kar mindig el fogja végezni a feladatát, és oda fog eljutni, ahova szeretnénk. Senki sem akar legyőzött lenni, senki sem akar vesztes lenni, ezért neked a győztes pozícióját kell felvenni, és meg kell őrizned minden körülmény között a győztes látásmódot. Mindannyiunknak át kell menni a pusztán, de senkinek nem kell ott maradni. A te hozzáállásod, a te gondolkodásmódod fogja meghatározni, hogy te meddig maradsz ott. Pusztában az izraelitáknak helytelen volt a gondolkodása, és rossz volt a hozzáállása. Sokszor visszakívánkoztak a múltba, a rabszolgaságba, nem volt ott jó létük és életük. És nem volt egy pozitív elvárásuk afelől, hogy a jövő jobb lesz, hogy körülöttük minden jóra fordul, így van ez ma is. A ma emberének sincs jó elvárása az ő életével kapcsolatban. Miután újjászülettünk Jézus Krisztus által, új teremtések lettünk, a régiek elmúltak,
És Istennek jó terve van a mi életünkkel, hisz minden jó adomány és tökéletes ajándék felülről az igazság atyától száll alá, akinél nincs változás vagy változásnak árnyéka. Nekünk a hit szemével kell látni az életünket, de az izraeliták csak azt látták, ami az orruk előtt volt. Nekünk távolabbra kell tekinteni a jelenlegi helyzetnél, hinni kell, hogy Isten nagy dolgokat végez az életünkben. A hit szemével kell nézni a helyzetünket, és jó látásunknak kell lenni az életünkről. Akkor is, amikor nem jól megy, hiszen itt mindig előszólítja azt, ami nincs. Az izraeliták sajnos sohasem láttak túl a körülményeiken. 4. Mózes könyve, 14. fejezet, 2-3 igéje. És mondának, ava csak Mózes által szólott-e az Úr? Avagy nem szólott Émi általunk is? És meghallá az Úr. Az az ember pedig Mózes igen szelid volt, minden embernél szelidebb, aki a föld színén van. A próbák idején az életük nehéz volt az izraelitáknak. Soha nem mutattak be egy dicsőítő áldozatot, ehelyett azt gondolták, sokkal jobb lenne meghalni, vagy visszamenni inkább Egyiptomba, rabszolgaságba. Mindig hátrafelé akartak menni, és nem előre. Panaszkodtak és panaszkodtak. Egyiptom jelképezte a múltjukat, a rabszolgaságot, a rossz hozzáállásukat. A ma emberének ez hatalmas példa arra, hogy ne cselekedjenek így, mert nem tudnak akkor magasabb szintre jutni, addig, amíg a látásunk nem változik meg. A zsidók sem tudtak előre haladni. A rossz hozzáállás a ma emberét is visszatartsa az előrelépéstől. Ó, valaki más tegye meg helyettem. Én nem akarok felelős lenni semmiért. Az emberek nem akarják vállalni a felelősséget saját életükért. A hegyet néha kerülgetik az emberek, Isten pedig mindig mutat választ, de az emberek néha nem akarnak ebben szembenézni. Mindenkinek vállalnia kell a felelősséget az életért, az ő döntéséért. A mi döntésünkért mindig mi vagyunk a felelősek, tehát más nem okolhatunk, ha rossz döntést hoztunk. Helyesen kell gondolkodnunk és cselekednünk, akkor is, amikor senki sem látja, mert Isten viszont mindig figyel minket. Amikor hiányba vagyunk, a kétség és a félelem képes megölni a hitünket és az idegeinket is felőrölni. És ezek a jellemvonások fogságba, szárazságba tartják a ma emberét is. És ilyenkor sajnos megnyitják magukat e világ istenének, aki azonnal ott terem, ahogy helyt adsz neki, és kinyitsz egy kicsi ajtót, és mindjárt tolvajkodni fog és lopni, és erőt vesz az életedem. Az ige azt mondja, hogy ne hagyjunk helyt az ördögnek. Helyette inkább Istennek engedelmeskedjünk. Ezt sokszor el is mondjuk, de sajnos nem cselekedjük meg. Bármilyen probléma is legyen az életedben, Isten biztosít és bátorít téged, hogy ne hagyj helyt a sátánnak, mert a tolvaj nem egyébért jön, lopjon, őjön és pusztítson. Jézus azért jött, hogy életünk legyen, hogy bővölködjünk. Tudni kell, hogy az izraeliták nem az ellenségeik miatt kerültek a szorongatott helyzetbe, hanem sajnos a hozzáállásuk miatt. Ez a mai időben is igen elgondolkodtató, hogy mindig van mentség és kifogás mindenki számára, hogy ki miatt történt a baj. Valójában ilyenkor az emberek felmentik magukat, és azt mondják, én nem vagyok ezért felelős. Mindazért, ami történt az életemben, mindig más volt a felelős. A múltban történtek nagyban befolyásolják a jelenünket és a jövőnket, mert az emberek visszatekingetnek, és így a múlt fogságába kerülnek, az pedig veszéllyel jár. Hátrafele nézünk, akkor nem tudunk előre menni. Sokan nem tudnak kijönni a múltból, mert visszagondolnak, és ez történt, az történt, az mit tett, ez pedig akadályozza a fejlődést, az előrehaladást, a jövő felé vezető úton. A múlt elmúlt, lefutott víz, amikor Lót felesége visszatekintett, sóbálvánnyá változott. Pedig megmondták neki, hogy ne nézzen hátra. Én is azt mondom, engedd el a múltat.
ha jó volt, köszön meg Istennek, és adja hálát érte. De rosszul minek gondolkodni? Úgy sem tudjuk visszahozni, csak az érzelmeinkben és a gondolatvilágunkban létezik. Lót feleségének ugye azt mondták, ne nézzen hátra. És Lótéknak azt mondta az angyal, menjenek a hegyre. Hát a hegy, ez nekünk is fontos. Nekünk a Golgota hegyére kell menni, mert ott van a győzelem a számunkra. Kitartással fussuk meg az előttünk lévő küzdőtért, nem tekintünk hátra, mert az fogságba tart minket, a múlt fogságába. Amikor a múltunkat a jelenbe helyezzük, vagy a jövőbe helyezzük, akkor odamész vissza, honnan jöttél, és az semmiképpen nem fog építeni téged. Nem jó visszamenni oda, ahonnan jöttél. Hangsúlyozom, ha jó volt, a jóra visszaemlékszel, adj hálát Istennek. De annyit tehetsz, hogy megköszönöd Istennek a jó dolgokat, amit tett az életedbe, és várod a további fejlődést, növekedést és előrehaladást. Ha gondolkozol rosszul és helytelenül, mert a múltban bántalmazva voltál, és ezen gondolkodol, és akkor azt várod, hogy a jövőben már semmi jó nem fog vele történni. Ne láss sötéten a jövődet. Néhányan úgy gondolják, hogy a múlt azért az jobb volt, mint a jelen, vagy a jövő. És a jövőtől ilyenkor nem vár semmi jót, kizárod a lehetőségeket. Tudod, a negatív gondolatok is hatnak a hit irányába, a negatív hit irányába. Amikor a múltadat a jövődbe helyezed, különösen ha az rossz volt, akkor nem úgy nem jót vársz el, hanem meg fog félemlíteni, és rosszak fognak jönni. Második Korintusi levél 5.17 azt mondja, ha valaki Krisztusban van, az új teremtés, a régiek elmúltak, és imé újjá lett minden. Az új teremtésnek minden megbocsájtatott, ezért nekünk előre kell menni, diadallal az igazságért. Nem szabad elítélni magadat a hibádért és a gyengeségedért. A hátunk mögött kell hagyni az elmúlt időt, és előre tekinteni Jézusra, a hitünk fejedelmére és bevégzőjére. Mi Isten alkotásai vagyunk, teremtetvén a jó cselekedetekre, és ebben kell járnunk. Hiszen Isten meg tudja dicsőíteni az életünket az ő ajándékával, és Krisztus dicsőséges öröksége a tiéd és az enyém. Isten látott téged, és látott mindannyiunkat a kezdetek kezdetén. Tehát céllal születtünk meg, és be kell végeznünk azt, amire Isten elhívott minket. Mi Isten képére és hasonlatosságára lettünk teremtve, újjászületett keresztények vagyunk, és jogok illetnek meg minket Jézus Krisztus megváltása által. Hármas volt a megváltás, a szellemi alá, a betegség és a szegénység alól kimenekedést kaptunk. A szellemi halál által elkülönült az első emberpár Istentől, de Isten kidolgozta a megváltás tervét, és Jézus életét adta egy haldokló világért, és az ő vére elegendő volt arra, hogy a mi bűneinket megbocsássa. Bármi is történt a múltban, ne aggódj miatta, mert elmúlt, a hátad mögött van. A mi életünk az életkönyvében van beírva, vér befedett mindent. Abban a pillanatban, amikor újjászülettél, Isten eltörölte minden bűnödet. Ezután, ha elrontod a napjaidban bármit is, és rosszul teszel, ne agonizálj, mert Isten jó. És aki kész vagy megbocsájtani önmagadnak, másoknak, az csak addig tarthat, amíg Istentől nem kérsz bocsánatot az 1 János 1.9 alapján. És ez pedig így szól ez az ige. Nagyon fontos ige. Én minden nap elmondom, nem fekszek le anélkül, vagy ha elrontottam napközben, azonnal megvallom. Ha megvalljuk bűneinket, ő hű és igaz, és megbocsássa a bűneinket, és megtisztít minket minden hamisságtól. Vannak, akik a bűn megvallás után is hetekig, hónapokig bűntudatban vannak az elrontott dolgaik miatt, és akár százszor is újra és újra bűnbánatot tartanak. A pásztori szolgálatomban nagyon sokszor tapasztaltam azt, hogy az emberek nehezen tudják elhinni, hogy Isten megbocsájt és elfelejti a vétkeiket. Ha kérjük az Urat, hogy bocsásson meg, ő hű és igaz. Megbocsájt és elfelejt.
és nem kell különleges érzést táplálni magadba, vagy tapasztalást várni, hogy Isten leküld 5 angyalt, hogy igen, fiam, megbocsájtottam neked. Az igen működik. Ha te megvallottad a bűneidet, ő és igaz. Megbocsájt neked. Tehát nem kell 100-szor is kérni az Urat, újra és újra. Mert ez nem helyes. Ha ezt teszed, akkor nem hiszed el, hogy már az elsőnél, amikor bűnbocsánatot kértél, és megvallottad a bűneidet, hogy Isten nem hallotta, ő pedig nem süket. Tehát vigyázz, nehogy a hitetlenség állapotába kerülj, mert az nem jó dolog. Isten irgalmas, és ő megbocsájt neked. A 24 évi pásztori szolgálatom során, melyet a férjemmel együtt szolgálunk és szolgáltunk, sok embernek sikerült segíteni, hogy felismerje a saját hibáját, és hogy tudjon javítani az egész élete minőségén, és tudja, hogy Isten hajlandó lesz, és ha engedelmesek vagyunk, hajlandó lesz segíteni. Minél alázatosabbnak mutatjuk magunkat, illetve megcselekedjük az alázatot, mert az alázatos kap több kegyelmet, elismerjük, hogy hát igen, Uram, bocsáss meg, még most itt tartunk, de hajlandók vagyunk a változásra, egyedül nem megy. Kérlek, Atyám, a Jézus nevében, segíts, hogy meg tudjak változni. Isten ilyenkor látja a hozzáállásodat, és ezzel a jellemmel tudunk Istennek tetszeni. Az alázatos kerül Isten elé. Ő képes arra, hogy téged megváltoztasson az ő képére és hasonlatosságára. Mindannyian követtünk el a múltban és akár a jelenben is rossz dolgokat, vagy elhibáztunk dolgokat. De le kell vonnod a tanúságot, és azt a rosszat már többet ne tedd. Legyél bölcs az életedbe. Isten megbocsát, elfelejt a hibádat, a tévedésedet, és neked is meg kell bocsájtani önmagadnak és másoknak. Különben nem fogsz tudni tovább menni, és Istennel együtt járni, mert a bűntudat és a kárhoztatás a pusztában tart mindenkit. Valójában az a célom és tisztem, és azért is írtam ezt a könyvet, hogy kihozzalak a pusztából, a téves hibás cselekedetekből és gondolatokból. Ha velem leszel ezen a 10 fejezeten keresztül, és meg utána egy-két instrukciót is tudok adni, akkor nagy jelenbeli változás fog jönni, amely neked is segít, és Istennek örömére lesz a te fejlődésed és növekedésed. A sátán célja az, hogy ne Istenre, az igére, a hit növekedésére, az előre haladásodra figyelj. Azt ajánlom neked, hogy állj meg a hit útján, és ne bűntudatban legyél, ne agonizálj, mit rontottál el, menjünk tovább. Isten megígérte, hogy 6 bajunkban megszabadít, 7. már sem illet a veszedelem. A lényeg az, hogy közelebb és közelebb kerüljünk Istenhez. Az izraeliták 40 évet töltöttek a pusztába, mert nem volt jó látásuk a jövőről. Ez be is igazolódott, a többségük a pusztába halt meg. Amit hittek és beszéltek, az meg lett neki. Ez ma is így működik, ha hiszel, az lesz meg neked. Amióta megismertem a hitet, igyekszem nem beszélni arról, ami rossz az életemben. Nem beszélek arról, hogy mennyire, milyen szükségeim vannak. És nem is gondolkodom róla. Az igét akarom megvallani, amely győztessé tesz engem. A kétélű éles kart, amely levágja minden probléma fejét, amely el tudja vinni a félelmet, a kétséget, az aggodalmat. A Filippi 4:19 gyönyörűséges ige. Rengeteget használom, és használjuk mindannyian. Ugye az én Istenem betölti az én szükségemet. Az én Istenem be fogja tölteni az én szükségemet. Az ő gazdagsága szerint dicsőségesen a Krisztus Jézusban. Amikor negatív dolgokat vallasz meg, akkor kizárod az életedből Istent, és a kísértőt engeded be, amely, amikor a kísértés belép az életünkbe, fájdalmakkal, hiányokkal nézünk szembe. Nekünk hitben kell járni, és nem látásra. A hit soha nem tekint a láthatókra. Nem az határozza meg a hitünket, amit látunk vagy érzékelünk,
Ez a Tamásféle hét. Akkor hiszem, ha látom. És amíg nem tapinthatta meg Jézus Krisztus oldalát, ugye sebeit, addig azt mondta, hogy nem, nem hiszi. Ez a János Evangélium 20-29-ben van, és Jézus azt mondta neki, boldogok, akik nem látnak és hisznek. Hát igen, mi hisszük, nem látjuk még azokat a dolgokat, amit szeretnénk, hogy megvalósuljon, de hiszünk, és ne legyünk hitetlenek. Hídben kell látni az életünket, a jövőnket, az előrehaladásunkat, amely Krisztus Jézusban elrendeltetett jó életre, bővölködésre, isteni gyógyulásra és szabadulásra. Hisz ahol az Úr szelleme, ott a szabadság, minden kötés alól. Határozd el, hogy céltudatosan mész előre a hit útján, az a keskeny út és a szoros ösvény. És Isten ezt rendelt el a te számodra, az én számomra. És az diadallal és kitartással kell megfussunk. A célt soha ne tévezd el. A cél mindig a győzelem. A cél a gyógyulás, a bővölködés, mindaz, amire csak szükséged van. Tehát ne engedd, hogy bárki, vagy bármi is megakadályozzon a hit növekedésben. Ahogy növekszik a hited, egyre jobban a tied lesz, ami Krisztus Jézusban hozzá tartozik. Az izraeliták azért nem haladtak előre, mert soha nem a hit szemeivel látták, érezték magukat. Mindig csak a környezet, a látható, a látás, hallás, az érzelmi dolgok szerint cselekedtek és beszéltek. Az érzelmek, és ez mindenkire vonatkozik, az érzelmeink az első számú ellenségeink. Az izraeliták soha nem láttak túl a körülményeiken. Még amit meg kellett volna látniuk, Isten jóságát, az élő földjén, azt sem látták meg. Mert a sátán folyton a hiányaikon tartotta a szemüket. Mi Isten dicsőségére tekintünk, és hídben előszólítjuk azt, ami nincs. És ahhoz szólunk, ami halott, hogy elevenedjen meg. Zsidókhoz írt levél 11.1. A hit pedig a remélt dolgoknak valósága, és a nem látott dolgokról való meggyőződés. Nem tekintünk a láthatókra. Mert ha láthatókra tekintsz, néha félelembe kerülsz. Amikor Péter a vizen járt, ugye a hullámra tekintett. Az egy látható dolog volt, jött a hullám, és Péter megfélemlett. A félelem hatására elkezdett süllyedni, és levette a tekintetét az Úrról. És abban a pillanatban megváltozott a győztes helyzete, és a vesztes pozícióját vette fel. És hát ő volt az egyedüli, aki vizen járt, és Jézus kicsin hitűnek nevezte. Mikor mi látásban járunk, akkor nem tudunk az Úrral a vizen járni, és nem tudunk győztes pozíciót felvenni. Mert a láthatókra tekintve, akkor látjuk, minden megpróbál minket elbátortalanítani, a körülmények, a média, és minden egyéb. És nem tud véghez vinni a hitet, és megcselekedni. A bibliai hit soha nem tekint a láthatókra. A hit mindig előszólítja azt, ami nincs. Ha érzed, hogy süllyedsz, vedd le a tekinteted a hullámról, és Jézusra tekints fel, a hitünk fejedelmére és bevégzőjére, mert ő fog kihozni téged a pusztából, a félelemből, az aggodalomból, a kétségből, bármilyen mélyen is legyél, akár a tengerszint alatt 400 méterrel. Mert a hit szemével kell látni és nézni a körülményeidet. A látható dolgok, mint a betegség, szegénység, kapcsolathiány, a boldogtalanság a pusztában akar tartani téged. És a pusztában úgy érzed, hogy néha nincs ott kiút. Nincs kiút, de van kiút a pusztából. Hogy a pusztában viselkedtek az izraeliták, az legyen intő példa ma neked és számodra, hogy te ne járj úgy, ahogy ők jártak. Hisz a többség nem örökölte az ígéreteket. Számunkra rengeteg örökség van, és rengeteg csodálatos ígéret. Hogy az ígéret földjén tudjunk maradni, hogy az élők földjén bőségbe, áldásba és egészségbe tudjunk járni. Ez a csodálatos példatár fog segíteni neked és nekem. Az életünk minden nehézségébe, akkor úgy érzed, hogy megálltál, és a pusztába vagy, és bánkodsz magad, mások miatt, tehát neked hídben kell növekedni, a két élő éles kardot forgatni, bízni Istenbe, mert ő a hitet fejedelme és bevégzője.
Sok ember visszaesővé válik, amikor nehézségekkel néz szembe, de Isten képessé tud tenni téged, hogy a nehézséget legyőzd, hogy a lehetetlent megtegye. Emberekkel nem, de Istennel minden lehetséges. Ezért örömmel és békességgel tekintünk dolgokra. Jakab apostol levele 1. fejezet 2-től 4-ig. Teljes örömnek tartsátok, atyám fiai, amikor különféle kísértésekbe estek, tudván, hogy a ti hitetek megpróbáltatásra kitartást szerez. A kitartásban pedig tökéletes cselekedet legyen, hogy tökéletesek és épek legyetek minden fogyatkozás nélkül. Az ige szerint különös örömnek kell tartanunk, amikor kísértésekbe esünk. Tudván, hogy a mi hitünk megpróbáltatása kitartást szerez. A kitartásban pedig tökéletes cselekedet legyen, hogy tökéletesek és épek legyünk minden fogyatkozás nélkül. Az ige szerint ugye különös örömnek tartsuk, amikor kísértésbe esünk. Hát át kell ilyenkor menni, ugye a pusztán. De a győzelmet el kell venned. Mert te több vagy, mint győztes az Úr által. Jézus legyőzött minden gonosz, minden rosszat. Úgyhogy ne félj, mert Isten nem a félelem szellemét adta. Az erő, a szeretet, a jónanság szellemét. Vigyáznod kell, hogy a keserűség gyökere nehogy felnövekedjen benned, és másokat is megfertőzöm. Mert amit magadon viselsz, az kifoghatni a környezetedre, és fordítva is igaz. A környezet is képes ránk hatást gyakorolni a viselkedésével. Nagyon rossz például egy nagyon keserű, negatív ember körül tartózkodni. Vagyis meg kell változtatni a viselkedésünket, ha egy magasabb szinten tudunk működni és cselekedni. És ez a gondolataink és beszédünk változtatásával kezdődik. Ha te akarod kézbe tartani az életedet, a saját akaratod szerint és a te hozzáállásoddal, és úgy gondolod, hogy senki nem tud téged visszatartani, és te mindent meg tudsz tenni, megteheted, mindent szabad néked, de nem minden használ. Viszont ha Isten igéje szerint akarunk járni, akkor az elménket meg kell újítani Isten igéjével, mert a Szentírás elmondja, hogy miről gondolkodjunk, hogyan éljünk. Meg tetsző, mi Istennek kedves, mi szép, mi dicséretes, és hogy mi van Istennek a tetszésére. Tudunk a problémákon gondolkodni, és általában arra figyelünk, amit látunk. De az soha nem fog előbbre vinni. Ha a problémákon gondolkodsz, olyan, mint ha beülnél egy karosszékbe, amelyen elringathatod magad, de előbbre soha nem fog vinni. Hát egy helyben marad. És a hitet sem tud növekedni. Ez ellopja az idődet és a hitbeli növekedésedet. El kell engedni a rossz gondolatokat, az érveléseket, és lehet, hogy már régóta vagy nehézségben, és nem növekszel anyagiakban, a családi érzelmi és egyéb szükségekben, és halogatva van a reménységed. Erről nem szabad gondolkodnod, mert minél többen gondolkodsz róla, annál nagyobbá fog válni ez a probléma, és egyre nagyobb hegy lesz előtted, és úgy gondolod, hogy ezt már nem tudod elmozgatni. Tehát sok ember van jelenleg a pszichiátrián a rossz gondolatai miatt, amelyek félelmet, kilátástalanságot, depressziót, öngyilkosságot idéztek elő az ő életükben, és pusztában tartja őket. Minél többet gondolkodik valaki a félelmekről, a problémájáról, annál nagyobbá válik. 1 Péter 5:7, minden gondotokat őrrel vessétek, mert néki gondja van rátok. Valakit elhagyott a felesége, mert nem volt helyes hozzáállása a házasságához. A férj akkor jött rá, hogy mit vesztett, miután megtörtént a baj. Elhatározta, hogy visszaszerzi a feleségét. Ám ez nem volt egyszerű, mert az asszonynál betelt a pohár. A férj csak egy darabig sírt és bánkodott, de egy napon kijelentette, én ismerem az igét, az igazságot, igaz, hogy tévedtem, és nem jól viselkedtem, de megbántam. Az Úr megbocsájtott nekem, és hiszem, hogy a feleségem is meg fog bocsájtani, és visszaszerzem a feleségem. Az igébe ment, elkezdte megvallani a győzelmet az ő helyzete felett. Kijelentette a menny a pokol a föld felé, hogy visszaszerzi a feleségét, mert szereti őt. Az asszony egy hónapon belül visszament a férjéhez, mert látta,
hogy igazi megbánás van a szívében. Azt mondta, rendben van, megbocsájtok, de többé ne vétkezz. A férfi megváltoztatta a hozzáállását, a megvallását, és a győzelem irányába kezdett megvallásokat tenni. Arról beszélt és arról gondolkodott, amit szeretett volna, hogy megvalósuljon az életébe. Kijelentette, az én feleségem visszajön, mert én visszavárom őt, mert szeretem. És a családi tűz helyett nem hagyom kihűlni, mindig fogok róla gondoskodni, hogy soha nem szenvedjen hiányt az én feleségem a szeretetben. A tűzzel mindig fogok rakni, hogy ne aludjon el a szeretet lángja, és az én szeretetem soha nem fog elfogyni az ő irányába. Ez az ember változást hozott. Kijelentette, hogy nem a kudarcról, inkább a győzelemről gondolkodik. És volt egy látása, hogy a felesége már otthon van, és azt látta, hogy a család újra együtt volt. És azt mondta, kijövök ebből a helyzetből, mert nem akarok már abban a múltban járni, amiben jártam. Én Jézus által több vagyok, mint győztes. És kijött. Képes volt a változásra, fordított a helyzetén. Mindannyiunknak át kell menni a pusztán, de nem kell ott maradni. Valójában arról szól ez a 10 jelenbeli változás, hogy valóban kitörjünk a korlátainkból, hogy kilépjünk abból a megszokott régiből, ami talán kényelmes volt, de nem mindenkinek használt, sőt, nekünk sem. Nekünk be kell lépni az ígéret földjére. Az ígéret földje a miénk. Ki kell törni a rossz gondolatmenetből, és ne gondold azt, hogy számodra nincs kiút, nincs megoldás. Soha nem mondj le magadról, a célokról, a tervekről, a győzelemről soha nem mondjál le, a hosszú életről. Istennel minden lehetséges. A félelem mindig elválaszt Istentől. A félelem súlyosabb formája a depresszió, a pánikbetegség, az öngyilkosság. Az embernek nincs kedve az élethez. És nincs hite semmiben, a holnapban sem. Te ne légy ilyen. Korintuszi levél, 10. fejezet, 1-15. Nem akarom pedig, hogy ne tudjátok, atyám fiai, hogy a mi atyáink mindnyájan a felhő alatt voltak, és mindnyájan a tengeren mentek által, és mindnyájan Mózesre keresztelkedtek meg a felhőben és a tengerben, és mindnyájan egy lelki eledelt ettek, és mindnyájan egy lelki italt ittak, mert ittak a lelki kősziklából, amely követi vala őket. E kőszikla pedig a Krisztus Jézus volt. De azoknak többségét nem kedveli az Isten, mert elhullának a pusztában. Ezek pedig példáink lőnek, hogy mi ne kívánjunk gonosz dolgokat, amiképpen azok kívántak. Sem bálványimádók ne legyetek, mint azok közül némelyek, amint meg van írva, leül le a nép enni és inni, és fel kellének játszani. Se pedig ne paráználkodjunk, mint azok közül paráználkodtak némelyek, és elestek egy napon 23 000. Se a Krisztus ne kísértsük, amint közülük kísértették némelyek, és elveszének a kígyók miatt. Se pedig ne zúbolódjatok, miképpen ő közülük zúbolódának némelyek, és elveszének a pusztító által. Mindezek pedig példaképpen estek rajtatok, megirattak pedig a mi tanúságunkra, akikhez az időknek vége elérkezett. Azért, aki azt hiszi, hogy áll, meglássa, hogy el ne essék. Nem egyéb, hanem csak emberi kísértés esett rajtatok, de hű az Isten, aki nem hagy titeket fejért kísérteni, mint elszenvedhetitek. Sőt, a kísértéssel egyetemben a kimenekedést is megadja Isten, majd hogy elszenvedhessétek. Azért szerelmeseim, kerüljétek a bálványimádást. Most okosokhoz szólok, ítéljétek meg ti, amit mondok. Utána tudja azokat is használni, akiket mások eldobnak. Lehet, hogy néha szégyelnek minket. De ne törődj bele, vagy megszégyenítene. Ez a sátán munkája. Mi nem szégyeljük a Krisztus Jézust, az ő evangéliumát. Ezért te se szégyel. Úgy kell nézni magunkra, hogy mi értékesek vagyunk. Isten teremtményei vagyunk. Mindannyiunknak kell változni, és ez övekedj, hogy Krisztus hívvá váljál. Hogy a világ merítsen belőled és belőlünk. A pusztaságon mindannyiunknak át kell menni, mert a sátán folyton azon gondolkodik és munkálkodik, hogy lopjon, öljön és pusztítson. Ő mindig arról
gondoskodik, hogy legyen problémád, hogy legyen hiányod. A pusztaság az a hely valójában, ahol fel tudunk növekedni. Én mindig hálát adtam Istennek a pusztáért. Tudtam, hogy ki hoz Isten, mert akartam kijönni a pusztából. A puszta nem túl jó hely, kényelmetlen hely. Hát az, hogy mi hogyan kezeljük a pusztát, hogyan fogunk beérkezni az ígéret földjére, hogyan megyünk át a pusztán, az egyedül rajtunk és rajtad múlik. És irgalmas Istenünk van, és átsegít minket. Tehát az ígéret földjére tartani, az ígéret földje jelenti azt, hogy amit te el szeretnél érni, vagy Istennek ami akarata a te életedben. Tehát úgy kezeld ezeket a dolgokat, Isten dolgait szentül kell kezelnünk. Nem lehet világi módon lekezelni, hányaveti módon. 5. Mózes könyve, 1. fejezet, 2. 11 napi áraföldön, Hórektől fogva, a Szeír hegyének menve, Kádes, Barneáig, lőn pedig a 40. esztendőben, a 11. hónapban, a hónapnak első napján szól a Mózes az Izrael fiainak mind aszerint, amint parancsolt vala az Úr néki azok felől. 40 évig tartott, hogy átmenjenek ezen a helyen, és erről a helyről. Tudjuk, hogy a többség elpusztult, mert kemény fejűek voltak. Mindenki hibás volt, csak ők nem. És Mózes volt az első, akit okoltak. Nekünk is minden negatív érzelmet és minden rossz gondolatot le kell győzni az életünkbe. Például a haragot, a neheztelést, mások hibáztatását, a megbocsájtatlanságot, a visszájt, az irigységet, a versengést. El kell határoznod, hogy céltudatosan előre mész a hit útján, és nem engeded, hogy bárki megakadályozzon téged. Mert amikor te hídben akarsz kilépni, akkor sok akadályozó erő fog fellépni. Lehet, hogy néha a család, lehet, hogy a főnököd, lehet, hogy a környezet. A zsidók azért nem haladtak előre, mert soha nem a hit szemével láttak és éreztek. Mindig a láthatókra tekintettek, hogy az előbb már utaltam erre. És az érzelmeik szerint cselekedtek. Még egyszer mondanám, az érzelem nagy ellenség. Mert nem lát túl a körülményeken, csak a láthatókra tekint. Néha kimondunk olyan szavakat, amelyekkel Istent is megbántjuk. Ó Istenem, mikor érek már be az ígéret földjére? Olyan nehéz ez nekem, és sorolhatnám. És ez tetszik Istennek? Nem. Tehát nem lehet az ördögre fogni mindent, mert néha test szerint és a saját gondolataink szerint járunk és cselekszünk. Ha azt akarjuk, hogy mindenben jó legyen dolgunk, akkor legyen egy győztes hozzáállás és látás az életedről, és gondolkodás. Mert az ember, ahogy mondtam az elején, olyanná válik, ahogy ő gondolkodik. Ha keserűségről gondolkodsz, akkor keserűvé fogsz válni. Ha győzelemről gondolkodsz, akkor győztessé fogsz válni. Ha szegénységről gondolkodsz, szegényé fogsz válni. Tehát cselekedj. Ha bölcsességen gondolkodsz, és azokat az igéket veszed a szádra, bölcsé válsz. Vagyis amiről gondolkodol, az válik a részedé. Ez nem azt jelenti, hogy nem ismerjük a gondokat, a létezőt tagadni, az butaság lenne. De a győzelmet szólítom elő, akármilyen nehézség van. Arról beszélek, és arról gondolkodok. És így előszólítom mindig a megfelelő dolgot, amit szeretnék az életemben, a családomnak, magamnak, a gyülekezetnek. Nagyon fontos, hogy nézz a tükörbe, hogy hogyan látod ma önmagad, hogyan gondolkodsz önmagad felől, mert olyanná fogsz válni. És bizony, ez egy pusztai mentalitás, amikor mi nem igaz hittel és mércével mérjük magunkat. Lehet, hogy többet hiszünk magunkról, mint ahogy vagyunk, vagy azt mondjuk elég jók vagyunk, de ordító hibák vannak a házunk táján. Az 5. Mózes könyve 1.6 azt mondja, az Úr, ami Istenünk szólott nékünk a Hóreben, és azt mondta, elég ideig laktatok a hegy alatt, és lehet, hogy régóta vagy a pusztában, és én hiszem, hogy Isten tud neked segíteni, hogy gyere ki a nehézségből, és láss kiutat, és ne a hiányokon gondolkozz. Isten képes mindent jóra fordítani. Hát legyél türelmes,
önmagaddal és másokkal is. Ha te tanítható vagy, akkor Isten tanítani fog téged, és nem fogja feladni rajtad. De ki kell jönned a pusztából, mert ha sokáig ott tartózkodol, akkor te is le fogsz állni, mint azok, akik ott haltak meg. A hiányba, a kilátástalanságba, a nehézségekbe. Át kell gondolnod, hogy mit engedsz be a fejedről, miről gondolkodsz, és ahogyan gondolkodsz, mondtam, ahogyanná válsz. Kolosszebeliekhez írt levél, 3. fejezet, 1-es ige. Annak okáira feltámadtatok a Krisztussal, az odafelvalókat keressétek, ahol Krisztus van, az Istennek jobbján ülvén. Az odafelvalókkal kell törődnünk, nem a földiekkel, mert ha a földi dolgokra koncentrálunk, nem fogjuk tudni elfogadni a győzelmet az Úr Jézus Krisztusban. A győzelemre koncentrálj, és minden, ami rossz az életedben, jobbá kell tenni. Az utadat, a gondolatodat, az igéről kell gondolkodni. Róma beli levél 12.2. És ne szabjátok magatokat e világhoz, hanem változzatok el a ti elmétek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, mi az Istennek jó, kedves és tökéletes akarata. Vagyis a világ vinni akar minket, vissza akar vinni az ő útjára, a keskeny útról, Isten akaratából, a széles útra, és világi gondolkodás és világi cselekedetekre. A kisebbségi érzések, a neheztelések, a haragok, ezek mind akadályoznak minket, és ennek menni kell tőled. Ne foglalkozz azzal, hogy ki mit csinál, hogy milyen rossz a szomszédunk, a barátnőm, a bátyám, a lányom, a fiam. Ezek a dolgok foglalkoztassák az embereket, egymás lemeztelenítik, nincs tisztelet, megbecsülés, és nekünk ezt nem szabad tenni. Mi Krisztushoz tartozunk, és az odújíts meg, ez a legnagyobb tanácsommal, és ismerd meg, hogy Istennek a te életedre mi jó, kedves és tökéletes akarata, és növekedj a szellem gyümölcsével. A szeretet, öröm, a békesség, a béketűrés, a szívesség, a jóság, a hűség, a szelítségben, ami valata 5.22 mondja. Ha Isten igét követed, a magatartásod meg fog változni, és sok jó dolog fog történni. Tehát megerősödsz, szeretni fogod a fele barátodat is, és szeretetbe fogsz járni. János Evangélium 13.34-35. Új parancsolatot adok még, hogy egymást szeressétek, amint én szerettelek titeket. Úgy szeressétek ti is egymást. Erről ismeri meg mindenki, hogy az én tanítványaim vagytok. Ha egymást szeretni fogjátok, tudjuk szeretni egymást. Ez nagy probléma a mai társadalomban. És az emberek ezért kerülnek néha sötétségbe, még a keresztények is, és a pusztába. A Bibliaiskola azt a célt szolgálja, sokáig hallgatod az igét, meg fogod ismerni Isten akaratát a te életedre vonatkozóan. És hitről hitre, szintről szintre, dicsőségről dicsőségre fogsz változni. Hát, a sátán hazudik. És nekünk le kell vetni a régi jó embert, a régi életmódunkat. A sátán azt mondja, s jó volt az neked, minek neked változni? A sátán hazudik, Isten igéje pedig az igazság. Mindannyian átmegyünk a pusztán, de ne maradjon. És ne engedd, hogy bevigyenek a pusztába. Mert néha a környezet megpróbál, a szomszédok, a környezet, a főnökök, bárki is legyen. A puszta nagyon rossz hely. Ki kell onnan jönni? Miért vagy a pusztában? Mert az óemberünk, az érzelmeink, látása, hatása, a világ szerint való járás, a sajnos ott tart minket. Ne szabd magad e világhoz, ami mind a hegyet elrendeltetett a te számodra. És talán azzal fejezném meg be, hogy ugye szeretetben kell járni. Ez az első parancsolatunk az Új Szövetségben, az eredet parancsolata. Ez erről ismerik meg, hogy tanítványok vagyunk. Az előbb felolvastam ezt az igét. A szeretet és a megbocsátás kéz a kézbe jár. És a Szentírás szerint a szeretet soha el nem foly. Bár így lenne. Sajnos most azokat az utakat és időket érjük, hogy mindenki hamar megsértődik, és egymást bántsák az emberek.
nincs tisztelet, mint a hibakereső nemzetté váltunk volna. És nem tudnak az emberek egymásnak megbocsájtani, de nekünk túl kell lépni a problémán és minden sérelmen. A Kolossze beliekhez írt levél 3.13 azt mondja, viseljétek el egymást, és bocsássatok meg kölcsönösen egymásnak, ha valakinek a másik ellen panasza volna, miképpen a Krisztus is megbocsájtott néktek, aképpen ti is, és Jézus megbocsájtott azoknak is, akik őt megfeszítették. István is azt mondta a megkövezés előtt, hogy Uram, ne számítassék be neki. Jézus példát adott nekünk az alázatban, meg most az árulója lábát. Hát ez nem így van a mai társadalomban, mintha kiveszett volna a tisztelet és a becsület. A Máté Evangélium 6.12 azt mondja, mi atyánk, bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. Talán könnyebb lesz megbocsájtani, ha tudod, hogy a megbocsájtásnak semmi köze ahhoz, hogy az illető megérdemli-e vagy sem. Mert az emberek mindig azt mondják, nem érdemli meg, nem jól cselekedett velem. A megbocsájtás az a szeretet. Szellem szerint járni azt jelenti, hogy szeretni. És mi a saját életünkért leszünk elbírálva. És a saját életünket a pusztából gyorsan ki kell hozni, és a győzelembe vinni. Tehát mindegy, hogy mit tettek velünk, az ember hajlamos a világ szerint azon gondolkodni és megtartani az embereknek azokat a dolgait, amelyen minket leértékeltek, megszégyenítettek, bármit tettek velünk. De az a fontos, hogy még kijöjjünk ebből a pusztából, a szeretetlenségből, a megbocsájtatlanságból, mert nem épít minket. Nekünk építeni kell önmagunkat a hitáltal, és Jézussal járni. Hát, a bűnök bocsánata igazi nagy áldás, amit Isten felajánl az ő gyermekeinek. De ami nem vagyunk hajlandók elfogadni azt, akkor nem is tudjuk birtokolni Isten áldását. A megbocsájtás és a felejtés kéz a kézben jár. Ha nem bocsájtasz meg, akkor újra és újra előjön az emlék. És onnan fogod tudni, hogy még nem felejtetted el, mert az él benned. Él, nem tudod még elengedni. A kulcs a kezünkben van, a szívünkben van, az elménkben van. De rajtad kívül senki nem tudja ezt a kulcsot elfordítani. Csak egyedül te. Szükséged van, hogy növekedjél hídben, és a megbocsájtatlanság a sajnos a pusztában tart. A megbocsájtást az áldás törvényének nevezem valójában, mert ahogy megbocsájtunk, abban a pillanatban jön a gyógyulásunk, a szabadulásunk, a halogatott reménységeink. Mi azt hiszük, ó, már megbocsájtottunk, aztán jön egy felkavaró emlék, és újra felszakítja a sebeket. De azt is jelenti, hogy még nem tudtuk elengedni azt a szemét, azt a problémát. És rájövök, hogy nem építenek ezek a személyek. És azok a dolgok, amit tettek ellenem és ellene. Egy a dolgunk, hogy elengedjük azokat a dolgokat, mert magunkat építjük azáltal, hogy azokat a rossz dolgokat, negatív befolyásokat és történéseket, amelyek történtek az életünk folyamán, hogy ezeket kiplántáljuk az érzelmünkből, a szívünkből. A mások felé gyakorolt megbocsájtás az a kapu, amin át lehet menni Isten folyamatos áldásába, a keskeny útra. Nem test szerint járunk, szellem szerint. És ez nekünk fog használni. Na lehet, hogy az illető, aki téged megbántott, megsértett, kipellengérezett, vagy elutasított, nem is érzi annak a súlyát, amit tett veled. De te annál inkább. Ezért kell nekünk kiplántálni magunkból. És hogy az illető mit tesz, hogy tesz, az nem a mi feladatunk. A mi feladatunk az, hogy növekedjünk hídben, szeretetben, és bocsássunk meg, és felejtsük el. Ahogy megmondjuk, és kimondjuk a megbocsájtás szavait azokon az emberek felé, akik szerepelnek a listáidon, és azt mondod, Atyám, bocsáss meg nékik, ezt nem könnyű kimondani. De ez változást fog hozni az életedben, mert a szeretet felülkerekedett a szívedben. Tehát a szeretettel nem tudnak minket legyőzni. A Jézus sem tudta. Nézd meg János apostol,
Elűzték egy lakatlan szigetre, ahol Isten hatalmasan megáldotta, és olyan kijelentés bölcsességet kapott a jövőről, hogy még nagyon sok dolgot még a Biblia tudósok sem tudtak megfejteni. Ő volt a szeretet embere. Jézus ráhagyta az anyukáját. Jézusnak az ölébe volt János. Szeretet. Nem lehet a szeretetet legyőzni. Megkövezhetnek, rágalmazhatnak, fogságba tarthatnak, bármit tehetnek. De mi uruk leszünk azoknak, akiknek fogja lettünk. Tudod miért? Mert mi egy magasabb szinten működünk, és gyakoroljuk a hatalmunkat, Isten szintjén állunk az ellenséggel szemben. Ezért le tudjuk győzni az ellenséget. Látszólag úgy tűnik, hogy ők legyőztek. Lehet, hogy valamit elvesztettünk. De a szeretetet nem lehet legyőzni. Itt van Jézus, itt van János apostol, és sok bibliai hős. Mert az maga Isten a szeretet. És az ő ajándéka az enyém. És a tiéd. És a szívünk telve legyen szeretettel. Jézus a megváltónk, aki bennünk él. Jézus Krisztus szeretete és természete bennünk győztessé tesz, és úrrá az ellenséggel szemben. Így, még ha át is megyünk a pusztán, meg tudjuk őrizni magunkat. Áldott legyen az Úr szent neve. A Kolosszebeli 3. fejezet 1-3. Igével zárnám ezt a mai alkalmat. Gondoljátok át, hogy hol kell változnod. És menj az Úr elé, hogy ne maradj a pusztába. Nekünk minden nap számít. Minden nap. És a neheztelés, a harag, a megbocsájtatlanság, a strigulázás, ez nem életbe tart minket. Minden nap elvesz valamit az életünkből. Harag neheztelés által, vagy bűntudat által. Kolosszebeliekhez írt levél 3. fejezet 1-3. Annak okáért, ha feltámadtatok a Krisztussal, az odafelvalókat keressétek, ahol a Krisztus van, az Istennek jobbján ülvén. Az odafelvalókkal törődjetek, nem a földiekkel, mert meghaltatok, és a ti életetek el van rejtve együtt a Krisztussal az Istenbe. Dicsőség Istennek! Milyen jó életre lettünk elhívva, a feltámadás utáni életre. Ha megvizsgálod most a jelenlegi körülményeidet, akkor lehet, hogy a feltámadás előtti helyzetbe vagy. Hát kérlek, vizsgáld meg, és ez volt az első számú jelenbeli változás, amiben igaz, ki kell magad igazítani, felelősséget kell vállalnunk saját cselekedetünkért, gondolatunkért, az érzelmeinkért, és a helyes dolgokra kell figyelmezni. Hagyjuk a múltat a hátunk mögött. Amikor akarunk, akkor Isten átsegít minden nehézségen, és ha jól gondolkodunk, akkor többek leszünk, mint győztesek. Kívánom, hogy győztes látásod legyen a mindennapokban, és olyan győztes legyen, amilyen győztes Jézus Krisztus. Nekünk őt kell követni a győzelemben. Dicsőség Istennek! Amen, és amen, és amen. Halléluja!